Sziasztok! Most mutatom nektek, hogy kell kirakni 3x3-as Rubik kockát. Először keverünk. Össze van keverve, kiválasztunk egy oldalt kezdésnek, például én most a fehér oldalt fogom kiválasztani, látjátok, fehér a közepe. Első lépésben keresünk hozzá egy párt, ami fehér-piros színű. Megkeressük ezt, most látjátok, itt van, fehér-piros színű. Ezt odaforgatom. Látjátok, bement a helyére. Következő, például itt a zöld-fehér párom, megnézem, hogy azt hova kell tenni. Azt ide kell tenni majd, mert zöld, fehér színű, és ide középre. Ezt még gondolom mindenki be tudja így forgatni, egyszerű forgatásokkal. Ugyanígy a többit fehér-kék, vagyis oda. Következő fehér-narancs, be a helyére. És akkor most nektek egy ilyen megjelnek kell lennie. Nem kell megijedni, hogyha a sarok is a helyén van már, és hogyha még jó a színe is. Például ez már nekünk jó helyen van, mivel fehér, narancs, zöld, itt középen fehér, narancs, zöld. Akkor megkeressük a idevalót, fehér, kék, narancs. Megkeressük, berakjuk a helyére. Következő fehér, kék, piros, fehér, kék, piros. Azt is berakjuk a helyére. Következő fehér, zöld, piros, berakjuk. Na és most látjátok, megvan egy oldalunk és egy sorunk végig. Következő, ide kell betenni a kockákat. Például ide, most ez a narancssárga kék színű kell, ami most itt van nekünk. Ezt innen lehozzuk, ha itt bent van. Megmutatom, hogy ezt a forgatást. Így fogjuk a kockát fehér oldallal, itt ezt fogjuk kivenni, lehozzuk azt az oldalt, ahol kivesszük, látjátok, egyet be, vissza, egyet, le, be, vissza a helyére. Most látjátok, kijött innen a zöld-sárga, megkeressük, hova lett, itt van, azt gyorsan kiszedjük onnan, és itt a zöld-sárgánk, azt ugye ide kell betenni, mivel zöld-sárga. Most így fogjuk a kockát, és ami felénk van, az a szín ennek a kockának. Például itt a narancs-sárgától a zöld jobbra van, ezért ez a kocka is, mivel hogy zöld, ez is jobbra lesz egyel. Nem tudom, érthető-e, majd még magyarázom. Mutatom megint a forgatást. Ahova be szeretném rakni, azt húzom le. El. Így. Következő legyen például a zöld, piros. Itt a zöld, piros. Mivel zöld színűvel van, ezért a zöld a pirostól balra van, ezért ez a kocka is egyel balrább lesz. Mutatom megint a forgatást. Vissza a helyére. Zöld-piros bement a helyére. Következő narancs-kék, itt a narancs-kékünk. Narancs, látjátok, itt van ez a kocka, ez kell nekünk. Mivel narancsban van, és a narancs a kéktől jobbra van, ezért ez a kocka is jobbra lesz. Ugyanez a forgatás. És akkor a legutolsó, az kék-piros. Itt a kék-pirosunk. Kék oldalra van ott, szóval egyet, mivel a kék a pirosra egyen jobbra van, ez is egyen jobbra lesz ez a kocka. Mutatom még egyszer a forgatást. Le, vissza, fel, és be a helyére. Most látjátok, megvan egy oldalunk és két sorunk.
Akkor a következő, letesszük lefeléve, hogy a lenti oldalt lássuk az asztalra, és keresünk egy elbetűt. Egy ilyen elbetűt. Ha most nincsen, akkor ne aggódjunk, mutatom a forgatást, amivel talán lehet csinálni. Ha nem sikerül, akkor egy másik forgatást mutatok. Lehozzam a közepét, mindegy, hogy mely közepét, ezt is lehozhatom, ezt is. Lehozom a közepét, egyet balra, kettőt balra, és hát balról jobbra, vissza. Látjátok, most itt az elbetűnk, sárgával. Az elbetűt így fogjuk, rendes elbetűként, egyet le, ugyanez a középső forgatás, látjátok. Fogjuk az elbetűt, egyet le, balra, kettőt jobbra, így. És akkor most megint keresünk egy olyan elbetűt, aminek például választom ezt az elbetűt, aminek ez a kocka és ez a kocka a két elbetűnek a vége, másik kocka is színben legyen. Például látjátok, most ez piros, kék, és ez az elbetű köti össze őket, színben van. Akkor így fogom azt az elbetűt fejjel lefelé, megcsinálom azt a forgatást. Egyet le a bal oldalát, jobbra, jobbra, vissza a helyére. És most lett nekünk két sorunk, és még ezek is megegyeznek, látjátok. Már csak a sarkok következnek. Most megnézzük, hogy melyik van jó helyen. Az nem baj, hogy nincs színbe, csak hogy melyik van jó helyen. Ez például, látjátok, jó helyen van, mivel narancs, vagy zöld, piros és citromsárga. Akkor ezt a jobb felső sorokba hagyjuk, amelyek már jó színű. Most például nekem mindegyik jó színű, de elcsavarom. Na látjátok, most nekem csak ez a jó színű, mert piros, zöld és citrom. Így fogom a kockát, vagy hát jobb felső sarokban van ez a kocka, amit már nem akarok forgatni. Aztán megnézem ezt a kockát, hogy ezt hova kellene forgatni, narancs-kék, citromsárga. Narancs-kék, citromsárga, vagyis ide, erre a sarokra. Ez a forgatás a kockákat így hozza. Ez a kocka jön ide, ez jön ide, ez pedig ide. Ez nem változik. Ez ide, ez ide, ez ide, ez nem változik. Akkor, hogy ezt ide hozzuk, egy forgatásra van szükségünk, vagyis megmutatom a forgatást. Fogjátok a kockát, jobb felső sarokban, amit már nem akarsz mozgatni, le a közepét, vagyis a két szélét, egyet balra, fel a jobb oldalát, vissza, vissza, és be a helyére. Most látjátok, hogy mindegyik színben van. Narancs, zöld, citrom. Narancs, zöld, citrom. Látjátok, jó. Narancs, kék, citrom. Narancs, kék, citrom. Narancs, piros, citrom. Narancs, zöld, citrom. Akkor most ezt a forgatást, amivel csavarni tudjuk, ezt bal kezünknél kezdjük mindig, és így néz ki ez a forgatás, hogy bal kezünknél van a kocka, egyet le, egy, kettőt jobbra, vissza, alját egyel visszább, vissza a helyére. A másik oldalon nem felejtjük el, mert így a kockát majdnem a legelejéről kell kezdeni. Látjátok, most már ezek jók is. Ha véletlenül nem jó, nem eléget csavar, akkor még egyszer megcsináltak ugyanezt a forgatást, mint ahogy most nekem lesz, szerint azt hiszem. Kettőt vissza helyére, másik oldalon is ugyanezt. Látjátok, most én is megcsináltam, és innen a narancssárga egyet jött elrébb. Most innen még egyet kell, vagyis még egyszer megcsinálom ugyanezt a forgatást, mutatom. Bal kezemnél ezt és ezt akarom csavarni, akkor azt húzom le, egy, kettőt jobbra, egyet vissza, még egyet, másik oldalon ugyanígy lehúzom, egy, kettőt balra, vissza, egyet jobbra, vissza, és készen vagyunk. Szóljatok, ha valami nem világos, szívesen segítek.